Jó napot kívánok, Gyula Iván vagyok. Önök a Természetes Gyümölcsészet című filmsorozatom második részét láthatják, amely a hagyományos gyümölcsösök által kínálta tanúságokról szól. Extenzív gyümölcsösöknek is nevezik ezeket, szemben a ma megszokott intenzív gyümölcsösökkel, amelyek a többnyire egyfajta gyümölcsből álló, sorban ültetett, egykorú egyedeknek a monokultúrája. Művelése magas inputokat igényel, a telepítéstől a kivágásig. A sorközök talaját rendszeresen lazítják, metszik és permetezik a fákat. A modern gyümölcsészetben a fa szaporítása, szerkezete, a gyümölcs termesztése gazdaságossági és kényelmi szempontoknak van alávetve. Hozama magas és kiszámítható, gyorsan termőre fordul, a gyümölcsök külleme tetszetős. A hagyományos gyümölcsösök magas biológiai sokféleséggel rendelkező, gyepekkel tarkított, természetközeli élőhelyek, amelyekbe alacsony sűrűségbe ültetett, kevés gondozást igényel, alkalmazkodott gyümölcsfajtákat gyakran szőlőt telepítettek gyümölcstermesztési céllal. Gondozása minimális feladatot jelent, inkább csak a gyepek kaszálására, az elszáradt gajak eltávolítására, a szárazfő összegyűjtésére, az utódok, a sarjak és magoncok válogatására korlátozódik. Az intenzív meccés, a permetezés ritkaság, vagy teljesen hiányzik. A hozam az viszont kiszámíthatatlan, a fák egyszerre túl sokat, máskor túl keveset, vagy egyáltalán nem teremnek. Mivel a gyümölcsös különböző korú egyedekből áll, így folyamatosan önerőből megújul. Mesterséges növényvédelem helyett itt az ökológiai önszabályozás működik, amely a fajok egymás segítő és korlátozó sokféleségéből adódik. Sok hagyományos gyümölcsös van még az országban, és annak ellenére, hogy az utóbbi években megindult a hagyományos fajtáknak a mentése, a hajdani szőlőhegyek gyümölcsösei pusztulóban vannak. Most a gömörszőlősi ősgyümölcsösbe járunk. No, a korát pontosan nem ismerjük, de a falu több mint 800 éves. És ez a történelem feltételezi, hogy évszázadokkal ezelőtt is ez a gyümölcsös itt volt. Ez az első katonai felmérés szerint is igazolható, hiszen az 1780-as években készült térkép jelöli a jelenlegi gyümölcsöst. Ha szétnézünk, akkor láthatjuk, hogy gondozó kezek nélkül maradt a valamikor gazdagon termő, szőlő és gyümölcsös legnagyobb része. Mára egyetlen gazda nélkül maradt szőlő, és egy-egy utolsó csenevész szőlőtőke maradt csupán, holott nem véletlenül keresztelték át a falut gömörszőlősre a 20. század elején. Néhány idős cseresznye, alma körte, dió küzd még a kipusztulás ellen, és egyedül a különböző szilvafajták sajátították ki a területet a többiek elől. Ők már a sűrű erdőt alkotnak, sőt, igyekeznek elfoglalni a korábbi gyep területeket is. A gyümölcsös azonban még így is kiemelkedő természeti érték. Egyrészt még számos tájfajta gyümölcsöt őriz, de a gyep területeknek a virággazdagsága sejteti velünk, hogy számos botanikai érdekességet is megtalálhatunk itt. És valóban, a hagyományos gyümölcsösök nagyon sok fajt megőriztek a hajdani fajgazdagságból, mivel a minimális emberi beavatkozások miatt ezek a területek menedékként szolgáltak az erdők, mezők élőlényeinek. Már jó 50 éve, hogy felhagyták ezeket a szántó területeket a környéken, és azok begyepesedtek, és a gyümölcsösben menedéket talált fajok egyedei elterjedtek, másodlagos cseprétegeket hozva létre. A gyümölcsösben meglepő gazdagságot találunk. A vörösgyűrű som
erősen terjedő foltjai közül néhányban május elején ott díszlik a boldogasszony papucsa. A másodlagos cseppekben számos kosborfaj virít májustól júniusig. Először az agárkosbor jelentkezik a sekélyebben füvesedett gyepekben, majd a bíboros kosbor, a tarka kosbor és a vitéz kosbor következnek. Igazi kuriózum a magyar nőszirom, amely szintén májusban virít, júniusban a tarka nőszirom mutatja meg a virágait. A gyep rendkívül virággazdag tavasztól őszig. Gyakori az Európában őshonos évelő len, amelynek a virágai a kelő napfényre bomlanak ki, és a lenyugvó nappal le is hullanak a szirmok. Több héten keresztül ontja egy napig díszlő virágait. A sárga len egy-egy töve ezzel szemben 30-40 virágot is növeszt, és akár egész nyáron át virágzik. Június és augusztus között virágzik a hólyagos habszegfű. Éjjeli lepkék porozzák be, ezért csak este kezd el illatozni. Virágzás előtt szedett levelei, hajtásai nyersen, salátaként vagy főzelékként is ehetők. Ugyancsak egész nyáron át megfigyelhetjük a piros gólyaorvnak a virágait. A gyümölcsös adta környezet kiválóan utánozza az erdős cseppeket, eredeti élőhelyét. De a fák árnyékába gyakorta megfigyelhetjük még a barasz levelű harangvirágot is. A sekély talajú gyepekben, áprilisban és májusban, illetve augusztusban és szeptemberben is virít a sejmes rekettye. A fákon gyakori a fehér fagyöngy. A gazda általában nem nézi jó szemmel, ha a fa nedveit szívogató, félélősködő, örökzöld növény jelen van, holott ismert gyógynövény, nyugtatja a szívet, tisztítja az ereket, szabályozza az ingadozó vérnyomást. Ezen túl hozzájárul a biológiai sokféleség növeléséhez is, magját madarak fogyasztják, és terjesztik is. Hosszan sorolhatnánk az itt élő növény és állatfajokat, a gyöngyházlepkéket, a busalepkéket, a földi poszméjeket, vagy éppen a boglárkafélék családjába tartozó zöldfonákú lepkét. Ez a magas fajgazdagság az erdők közelségét jelzi, hogy a hagyományos gyümölcsösök kínálta körülmények közelebb állnak a fák természetes életéhez, mint az intenzív gyümölcsösök adta környezet. Ugyanis a legtöbb ma termesztett gyümölcs a fajunk őse hegy- és dombvidékek erdőszegélyén élt, más erdélyi fákkal, cserjékkel és gyepfoltokban élő látszárú növényekkel alkotott egy közösséget. Ha tavasszal a gyümölcsfák virágzásának idején végigtekintünk a tájon, láthatjuk, hogy az éppen zöldelő lombkorona között milyen sok vad gyümölcsfaj virít. Tavasszal először a vadcseresznye virágzó koronája tűnik a szemünk elé, majd a vadalma, vadkörte, barkóca, galagonya következnek. Bokorerdőkben a somvirít először, a szegélyeken, réteken egy-egy nagy csoportban pedig a kökény. Vajon miért van az, hogy ezeket a fákat itt találjuk meg az erdő szegélyén? A válasz nyilvánvaló. A zárt erdőben nem kapnának elég fényt, nekik pedig a virágzáshoz és a termés éréséhez napfényre van szükségük. Ugyanakkor más társak támogatására is számíthatnak a szegélyeken. Meggyőződhetünk erről magunk is. Menjünk be az erdőbe. Ahogy elhagyjuk az erdő szegélyét, egyre kevesebb a beszűrődő napfény. Az erdő belsejében a fa élete a fényről szól, legalábbis a talaj felszín felett. Minden fa lombkoronája
igyekszik elfoglalni azt a teret, ahol élvezheti a napfényt, és a fotoszintézis segítségével táplálhatja, gyarapíthatja testét, ágait, törzsét, gyökereit. A magoncoknak, sarjaknak várni kell arra az időre, amikor egy-két idős fa kiszárad, kidől, és ők is fényhez juthatnak. Ebből a versenyből egy fa kerülhet ki győztesen, az, amelyik képes betölteni a kidőlt fa helyét. Ez a barkócafa itt arra a pillanatra vár, amikor még több fényhez juthat valamelyik szomszéd fa kidőlésének az árán. Azok a fák, amelyek valamikor az erdő szegélyén voltak, azokat utolérte és bezárta az erdő, a többi fa feléjük nőtt. Láthatjuk az erdő lombkoronája alá szorult fák, ágai hogyan sűrűsödnek be, száradnak el, ami a fa pusztulásához vezet idővel. Egy sor ilyen beszorult fát láthatunk itt az erdőben. Itt van két darab, korábban a szegélyen álló almafa, küzd a fényért, egymástól nem messze, egymást is zavarva. Ez pedig itt egy körtefa, amelyet körbenőtt az erdő. Nem sokkal távolabb egy beszorult kajszibarackfát találunk. Ténylegesen ez már az utolsó élő példány a hegyen, társai már a fénytelenség miatt elpusztultak, kidőltek. Amikor a fa körül az erdő beerdősül, a fa felfelé törekszik, vagy ha oldalsó irányba talál valami fénnyel teli teret, akkor pedig abba az irányba növekszik. Ezek a fák itt az erdő szélén látható módon a fény felé hajlanak, ahogy ez a cseresznyefa is ezt teszi. De az a törekvés sem lesz végül sikeres. A meghajlott, elnyúlt törzs egyre nagyobb tömege lassan lefekteti a fát, a gyökér nem bírja el a korona súlyát, és a fa kidől. Úgy tűnik tehát, hogy nem jó választás az erdőszegély, hiszen az erdő előbb-utóbb utoléri a fát, beárnyékolja, és pusztulásához vezet. Vagy képesek a fák megelőzni ezt az állapotot? Kétféle alkalmazkodási stratégiájuk is van erre az esetre. A szaporodás és az elterjedés, amelyek elválaszthatatlanok egymástól. A szaporodási mód lehet ivaros és ivartalan, amelyek rendszerint egy időben fennállnak. A párhuzamos utaknak a megléte alapvető jelentőségű az alkalmazkodásban. Az ivaros szaporodás a genetikai változatosságot biztosítja, amely felkészülés a változó környezet kihívására. Az új fajták folyamatos gyártása a sokféleséget készíti elő, amelyből egy környezeti változás esetén a szelekció válogat. Ezzel szemben a vegetatív szaporodás egy meglévő környezeti feltételhez alkalmazkodott, bevált formát tart fenn, amíg azt a környezet relatív állandósága lehetővé teszi. A kétféle szaporodási mód kétféle elterjedési stratégiát tesz lehetővé. Az ivaros szaporodás esetén a fák termése, ivartalan szaporodás esetében a tő és gyökérsarjak, vagy a vegetatív részeknek a meggyökeresedése biztosítja az elterjedést. A termésről, magról történő elterjedésben a szélvíz gyümölcsfák esetében inkább a közvetítő szervezetek, madarak, emlősök játszanak szerepet. Közvetítők esetében a fa messzire és magányos pozícióba kerülhet az anyafától. Ilyenkor főgyökérrendszert fejleszt, és magányosan kell megküzdenie a környezeti hatásokkal, például szél, napfény, mikroklíma, viszont élvezheti a fény bőségét, amelyet a legtöbb gyümölcsöt termő fa
megkövetel. Egy sor példát láthatunk itt az erdő szegélyen, hogy mondhatni, a fák magjai révén kiszöktek az erdőből. Itt egy körtefa szökött meg, nem sokkal távolabb pedig egy vadkörte és vadcseresznye magjai találtak termékeny talajt. De lehet, hogy mégsem érzik jól magukat egyedül. Ezek a felvételek arról tanúskodnak, hogy nem maradt a fa egyedül. Egy érdekes, társkereső, társulás építő folyamat veszi a kezdetét. A fa levelei elszáradt ágai lehullanak, a fa árnyékában eltérő mikroklíma alakul ki, a takarásban kevésbé szárad ki a talaj. A fa és a társak által mulcsozott talaj egyre gazdagabbá, nedvesebbé válik, és hamarosan megjelennek az első cserjék, majd más fák magoncai is. A fa körbeveszi magát társakkal, és együttes erővel javítják meg a talajt és a mikroklímát. Hasonló módon talál társakra ez a barkóca berkenye is. Végül persze megjelennek a vetétársak is, az alapító fát körbezárják, elárnyékolják, amely a kiszáradásához vezet. Ha az ember nem bolygatja a tájat, akkor ezek a kis mozaikok kiterjednek, majd összeérnek, és végül erdőt alkotnak. Ám az ember általában beavatkozik. A magányos fa gyökérsarjait, a kialakuló társulást megelőzve lekaszálja, és a fa tényleg magára marad. Ilyenkor a fa előbb-utóbb elpusztul. A másik elterjedési mód, amikor a fa tő és gyökér sarjakon keresztül önmagát klónozza. Itt a távolság az anyafától korlátozott. A sarjaknak ott van esélye a felszínre törni, ahol kikerülnek az anyafák árnyékából. Kijöttünk ide egy erdőszélre, hogy tanulmányozzuk ezt a folyamatot. Itt egy gyertyános tölgyes északra néző szegélyében rezgő nyárfákat találunk. Odébb egy-két kecskefűzfát, a savanyú talaj pedig a nyírfák jelzik. Az erdő szegélyén túl a réten észrevehetjük, hogy ott fiatal rezgőnyárfák sarjadnak fel a földből. A rezgőnyár gyökere, amely párhuzamosan a felszínnel, sőt néha a felszínen oldalsó irányba halad, fel-fel sarjad, ahogyan kiér a szülő egyed árnyékából. Egy megszökési stratégiának vagyunk a tanúi. A fényigényes rezgőnyár vegetatív úton szaporodva tölti be a napfényes, még fátlan területeket. De persze, akarva, akaratlan hozza magával az erdőt is. A csertölgy, kocsánytalan tölgy, vagy éppen a gyertyánfa magoncai védelmet találnak az úttörő szerepet vállaló rezgőnyár védelmében. És akkor most felfedezhetjük a társas lét előnyeit. A fák oldalirányban növő gyökerei és a velük együtt élő mikorhiza gombák biztosítják az elegendő nedvességet és tápanyagot a talajban. A rezgőnyár mikorhiza gombái a vörös és barna érdestinóru. A fák lehulló levelei itt is építik az erdei alomtakarót, amely védi és megújítja a talajt, táplálékot ad a lebontó szervezeteknek, és amely a lebontás után visszakerül a fákhoz, mint tápanyag. Az avarban hemzsegnek az élőlények. Sokan menedéket találnak itt, és ez a sokféleség biztosítja az ökológiai önszabályozást is. Ezen túl a szegély kedvező mikroklímát teremt az itt élők számára, megszűri a nagyon erős, szárító
és túlzottan melegítő napsugárzást. A fényigényes tölgy így egyszerre kap oltalmat, de a rezgő nyár alatt annak oldalirányú levélállása miatt elegendő fényhez is jut. A pionír úttörő fajok szerepe tehát a helyfoglalás és a kedvező körülmények megteremtése az utána jövő erdőalkotó fajok számára. Így telepíti a természet az erdőt több, egymásra épülő lépésben, amelyet természetes szukcesziónak nevezünk. Ez a folyamat rámutat arra, hogy az erdőszegély örök, egy folytonosan megújuló élőhely, amelyben átmenetileg mind az úttörő, mind az erdőalkotó fajok megtalálhatók. Gyümölcsfáink közül a szilva folytat azonos stratégiát. Tavaly ősszel éppen a gyümölcs érés idején jártunk itt. A bikástetőről ereszkedtünk le a gyümölcsös nyugati Öldal völgyébe. Ahogy beérünk a gyümölcsösbe, rögtön feltűnik az emberi jelenlétnek a hiánya. Gondozás, kaszálás nélkül a szilvafák gyökérsarjai lassan teljesen elfoglalják a korábbi gyepes területeket. Ám az is nagyon feltűnő, hogy az egyes szilvafa erdők nem vegyes, hanem homogén összetételűek, utunk során először a duránci, majd a besztercei, majd újra a duránci, és a völgy alján a vörös szilvák alkotnak egynemű állományokat. Elgondolkodtató, hogy miért is van ez? Hiszen nem valószínű, hogy a gazdák csak ilyen, csak olyan fajta szilvát ültettek, arról nem is beszélve, hogy ezek vegyes állományú gyümölcsösök voltak, cseresznyével, kajszival, körtével, almával, dióval. Mivel az utóbbi néhány évtizedben senki sem tisztította ki ez utóbbiak állományát, és a kaszálás is megszűnt, így a leginkább életképesnek bizonyuló szilvafajták uralták el a területet. A válasz egyértelmű azok után, hogy megfigyeltük a rezgőnyár, vagy a szilvafa gyökérsarjakkal történő elterjedését, a foltokban megtalálható homogén állományok oka, hogy egy-egy szülő egyed önmagát klónozta számos gyökérsarj formájába. Csak hogy ha ezek az állományok gyökérsarjról keletkeztek, akkor ezeknek nincs főgyökere. Az előző filmre, ha visszaemlékezünk, ott igencsak fontosnak találtuk a főgyökér meglétét. Ezek szerint a természet is gyárt fákat járulékos gyökérzettel, tehát ez is természetes. De vajon hogyan kompenzálja ezt a hátrányt a fa? Azok a fajok, akik így viselkednek, társas, közösségi stratégiát folytatnak. Egy történettel szeretném alátámasztani ennek a létformának az előnyeit. Amikor 1993-ba beleszerettünk ebbe a tájba, és nagy lelkesedéssel az ősgyümölcsös megújítását tűztük ki célul, éppen 3 éven keresztül maradt el a termés. A tavaszi fagyok gyakran károsítják a fákat, és az is rendszeres, hogy a fák kiadnak egy-egy évet, termés nélkül maradnak. Kudarcként éltük meg a termésnek a hiányát, és az egyik munkatársam javaslatára ellenálló képesebb Stanley szilvafajtát ültettünk, pontosan 200 egyedet. Volt hely, nem nyúltunk a honos fákhoz, az üres helyekre telepítettük a 2-3 éves csemetéket. Az őszi ültetés követően egy februári határszemlén azt tapasztaltuk, hogy már egy sem él, a kérgét megrágta a nyúl. Ám feltűnt, hogy az ültetett fákkal egykorú gyökérsarjak sértetlenek. Miután megkóstoltam a kérget, feltűnt, hogy az összes sarkérge keserű volt,
Még a Stanleyről ezt nem lehetett állítani. Magyarázatként azt fogalmaztuk meg, hogy az ősi fajták azért szelektálódtak ki, mert a nyúlnak sem kell a keserű kéreg. Meséltük is ezt a történetet ezzel a magyarázattal éveken keresztül. Később azonban egy véletlen folytán feltűnt, hogy a nyári időszakban a fák kérge változó ízű annak megfelelően, hogy zavartalanul szállítják az elsődleges anyagcsere termékeket, szénhidrátokat, fehérjéket a gyökerekbe, vagy éppen védekezni kényszerülnek, és ennek érdekében másodlagos anyagcsere terméket állítanak elő, amely élvezhetetlené teszi a kérgüket. Ezek a régóta formálódó szilvafa erdők hasonlóan viselkednek, mint a természetes erdőkben élő fák közössége, amelyeknek a gyökereit gombafonalak kapcsolják össze egy rendszerbe. Ez a föld alatti hálózat tápanyagok és információk cseréjére is képes a különböző egyedek között, ahogy ezt a rezgő nyár elterjedése kapcsán is láthattuk. A szilvafa erdők esetében a gyökérkapcsolatok nyilvánvalók, hiszen egyetlen egyet terjed szét a gyökérsarjak által. Ám itt is megtaláljuk a valódi erdőkre jellemző mikorhiza gombafonalak által létrehozott hálózatot. Ez itt a tövisalja gomba, amely a kökén galagonyát és kajszit is bekapcsolja a közösségbe. A szilvafa sarjak tehát duplán is biztosítottak, szükség esetén fénytelen, alászorult esetben is kapnak táplálékot a csúcspozícióban lévő fáktól, és a közös hálózaton keresztül arra is jelzés érkezik, ha nyúl vagy más erdei vad vágyat érez a fa édes kérgét rágcsálni. Mint kiderült, ezek a sarjak a közösség védelmét élvezik, a magányosan beültetett, közösségi támogatás nélkül maradt Stanley egyedekkel szemben, amelyek a nyulak áldozatává váltak. Sajnálatosan egy intenzív gyümölcsösben ezek a kapcsolatok a rövid életciklus miatt nem képesek kialakulni, minden egyednek önállóan kellene megküzdenie, de mivel erre csekély az esélyük, az ember vegyszerekkel igyekszik a segítségükre sietni. Ennek környezeti következményeit már jól ismerjük, nyomában a pusztuló sokféleség, a természet ingyen nyújtotta szolgáltatásának a megsemmisítése jár. Az erdőszegélyen és a gömörszőrösi gyümölcsösben tapasztaltak arra mutatnak, hogy a gyümölcsfáink különböző módon viselkednek, mondhatjuk más, és más alkalmazkodási stratégiát folytatnak. Amikor gyümölcsfákat ültetünk, vagy gyümölcsöst létesítünk, ismernünk kell ezeket a stratégiákat, hogy ne a fa akarata ellenére tegyünk, hanem azzal megegyező módon. A Természetes Gyümölcsészet filmsorozat harmadik része egy cseresznyefa ültetésének történetét meséli majd el ebben a szemléletben. Várom Önöket!